Sziasztok! Megnézzük, hogy az Excel mi a helyzet, mit lehet tudni róla, mi van vele, min gondolkodik, mi történik körülötte, és hogyan viszonyul hozzátok. Úgyhogy lássuk is, mit tudhatunk meg erről az X-ről, mi van vele, hogyan élő, mi történik körülötte. Úgy látom, hogy ő újra és újra belebetegszik a szituációba, amibe kerül, illetve mindig olyan szituációba kerül, akkor inkább így mondom, hogy hiába kezd újat mindig olyan helyre kerül, ami aztán végül is rosszul sül el, balul ütnek ki a dolgok, a szerencse mondjuk így, hogy elkerüli, és ez olyan, mintha ő a múltban jól élt volna, de most mióta hátrahagyott valamit, mióta nem úgy éli meg a bizonyos dolgait, azóta hát nem jönnek be ezek a dolgok. Na nézzük akkor itt a betegségről, mit tudhatunk meg, mi az, ami nem sikerül neki. Lehetséges, hogy ez már neki is feltűnt, és lehet, hogy ő időről időre elgondolkodik azon, hogy nincs ennek köze véletlenül ahhoz, hogy ő fájdalmat okozott neked, vagy valaki másnak. Lehet, hogy egy olyan mélyebb vitátok volt, vagy egy ilyen mélyebb, őt is, vagy téged mélyebben megérintő vitátok volt, és úgy látom, hogy ez ő neki is mélyre mehetett, mert sokszor magába elemzi ezt a régi vitát, és azon gondolkodik, hogy nincs ennek az egésznek valami köze ahhoz, hogy ő neki nem jönnek össze a dolgok. Na és akkor megnézzük itt a tolvajt. Mi az, amit ő hátrahagyott, de nem a legjobb döntés volt ez. Lehetséges, hogy ő hátrahagyott egy olyan bizonytalan szituációt, amiben egy számára fontos személynek is szerepe volt, akivel kapcsolatosan nagyon nagy döntéseket kellett volna hozni, akár lezárásokat is, vagy valamilyen nagy tanulságokat kellett volna megélnie, és ő nem tette meg, hanem inkább a szőnyeg alá söpörte, és lehetséges, hogy inkább mást választott helyette. Itt akár olyan is előfordulhat, hogy ő neki ez már egy jó régóta meglévő probléma volt, akár előző inkarnációkból is jöhetett, tehát hogy például nagyon sok párkapcsolatnál látom azt, hogy olyanok kerülnek össze, akiknek előző inkarnációkból származó rendezetlen számlájuk van egymással, és most ismét párkapcsolatba kerülnek, és ilyen se nélkület kapcsolódásba fognak, amiből egyik fél sem tud, meg nem is akar kilépni, mert bizony itt nekik nagyon is föl kellene vállalni egy döntést. De hát nem akarnak dönteni. Na és itt ez kivétel nélkül mindenkire elmondható, hogy hát nem merjük vállalni a döntéseinknek a következményeit.
következményeit. Nem merjük vállalni azt, hogy mi ott hagyunk csapott papot, mert akkor mit szólnak a szomszédok, a rokonok, az ismerősök, a gyerekek, a család, és mindenki más. És emiatt aztán a döntések csak halasztva lesznek. De ilyen döntés lehet például az, hogy hogyan gondoskodom a gyerekekről például. Tehát, hogy így oké, hogy megszületnek a gyerekek, de lehet valaki gyerekről úgy is gondoskodni, hogy állandóan a telefont nyomogatja a szülő, és minimálisat foglalkozik a gyerekkel, vagy tévét nézünk, vagy tévét néz a szülő, és a gyerek is ott ül vele, és akkor ez a közös program, hogy akkor tévét nézünk, és mindegy, hogy számára megfelelő az ő korosztályának megfelelő az a film, vagy nem, akkor is nézzetjük vele, vagy pedig felelősen és tudatosan a hosszú távú jövőjét tekintve olyan számára fontos dolgokat tanítunk meg, és csinálunk vele, amiből ő egy felelősségteljes felnőtté fog válni. Ehhez viszont időnként szigorúnak is kell lenni, na itt a másik, ami nem szokott megtörténni, és például ennek a személynek a döntésképtelenségéhez ez is hozzájárult, hogy vele sem így viselkedtek, és itt ezért van az, hogy neki újra és újra olyan szituációba kerül, amikor nem jönnek össze a dolgok, mert azt kellene meglátnia, hogy másképp kellene dönteni. Fel kellene vállalni a következményét a döntésének, de ő nem akar ebbe beleállni. És itt ez a probléma, és amit az előbb elmondtam, ezek a szülői viselkedések tudnak elvezetni egy későbbi ilyen szituációhoz. Na, lássuk, hogy ebben hogy jössz te ebbe az egészbe bele, mi közöd van neked hozzá, tehát hogyan gondol rád ezzel kapcsolatban, vagy bármi mással kapcsolatosan. Tehát a kérdés az, hogy ez az ex, ez a nézőre hogyan gondol, milyen gondolatai vannak ennek az exnek, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan. Erre kérünk szépen, hogyan gondol rá. Láthatóan olyan, mintha ahogy a vége lett a kapcsolatotoknak, az elég viharos volt, és elég számára ilyen nehezen kezelhető, veszekedéses dolog, váratlan is, és hatalmas pofon. Miközben ő úgy éli meg mind a mai napig, hogy ez egy gigantikus szerelem az ő részéről, vagy a kettőtök részéről, ez egy őrült nagy szerelem, ami köztetek van. Na, és akkor megnézzük, hogy miért van itt a bosszúság, miért érzi ő úgy, hogy itt nem jól lett vége a kapcsolatotoknak. Miért erre koncentrál állandóan? Hát lehetséges, hogy neked olyan kívánságod volt, vagy neked olyan gondolatod volt, hogy szakítson ő azokkal a családi dolgaival, ami távolságot hoz létre köztetek. De az is látszik itt, hogy bizony ez neki, amit az előbb mondtam, tehát, hogy ő neki valószínűleg az egy megvalósíthatatlanul nagy döntés lett volna, vagy volt, ezért ő képtelen volt rá, és a te kívánságod az pedig lehetetlennek tartotta. Tehát, hogy ő
tényleg úgy élte meg, hogy te lehetetlen dolgot kérsz tőle. Na és akkor itt most a szerelemre kérek rá, hogy ez itt most hogyan van nála. Úgyhogy amióta nem vagytok együtt, azóta ő gyakran a múltba téved, múltba réved, és abban arról ábrándozik, hogy milyen jó volt és szép volt együtt, és fél attól, hogy ne legyen, vagy hogy ennek örökre vége már köztetek, és fél attól is, hogy már nem lesz ebben többet része. De, mint ahogy elmondtam, attól is fél, hogy ő döntést hozzon. Tehát, hogy ő pillanatnyilag erre nem áll készen. Jó, akkor megnézzük, hogy mit érez, mert hogy itt most azért láttunk már, de egyébként mit érez még irántad, úgyhogy ez lesz a következő kérdés. Nekem meg az a kérdésem, hogy tetszik? Hogy tetszik az új telítő, vagyis dolog? Írjátok meg kérlek kommentbe, mert eszembe jutott, hogy van ilyen nekem, úgyhogy előkerestem. Talán ezt a kamera is jól bírja, mert se a kéket nem bírja, se a tiszta fehér nem bírja, nem jól fókuszál, össze-vissza csinálja a dolgot, egyszer jól veszi fel, másszol meg, olyan iszonyú nagy méretben veszi fel, hogy órákig tart a feltöltés. Úgyhogy próbálom kitalálni, hogy mi a kamera szándéka, amivel fölveszem, és ez ennek a része, de mi most a fókuszunk az az, hogy ez az ex hogyan érez a néző iránt? Ez a kérdés. Milyen érzéssel van ez az ex a néző iránt? Mit érez iránta? Mit érez iránta? Hú, hát láthatóan ő még mindig abban reménykedik, hogy lesz köztetek szeretetteljes, szenvedéllyel, tűzzel teli találkozás, és ez nem csak ilyen eshetőség, vagy ilyen lehet, vagy bizonytalan, hanem ez egy ilyen nagyon is valódi lesz. Itt most sokkal inkább azt érzem, hogy olyan, minthogyha azt élné meg veled kapcsolatban, hogy amikor már a föntiek is jóvá hagyják a kettőtök találkozását. Na most ez olyanoknak szól szerintem, akinél nem rossz szájízzel váltatok el, függetlenül attól, hogy láthatólag voltak neked kívánságaid, amiket ő nem tudott megtenni, de mégsem haraggal és gyűlölettel váltatok el, hanem egy olyan szétválás történt itt, ahol esetleg te megmondtad, hogy mire vársz tőle, és ő ezt nem tudja pillanatnyilag teljesíteni, de mégis ott van a szíve mélyén az, hogy ő szeretne egy ígják által jóváhagyott kapcsolódást veled, amiben minden szíve vágyát megélheti, olyan találkozásokat. De itt megnézzük ezt a találkozást, mert ez itt nekem pillanatnyilag nem azt jelenti, hogy egy felvállalt találkozásra gondol. És akkor lássuk itt a találkozásra. Hát azt hiszem, hogy jól éreztem, mert itt azt mutatják a lapok, hogy ő egyelőre úgy gondolja, hogy ennek ilyen, hogy hosszú távra elkötelezettnek még mindig nincsen meg
az esélye, hogy ez hiú ábránd, és egyelőre a családnak a befolyása ezt nem teszi lehetővé, tehát ő még mindig ebben gondolkodik. Amit eddig láttunk, abból azt tudom mondani, hogy ez teljesen következetes, az ő gondolkodása és érzései teljesen következetesek, hiszen, mint ahogy az elején is mondtam, ő nem áll készen egy döntés meghozatalra, ami azzal függ össze, ami miatt esetleg ti szétváltatok, hogy te pontosan ilyen döntést vártál volna tőle, amit ő nem tett meg, és továbbra sem képes rá. Na lássuk akkor még itt a szerencsétlenséget, hogy ezt mit tudhatunk meg. Mert az is látható, hogy ő viszont nagyon depresszív állapotba került ezáltal a szakításotok után, és az ő új időszakában, az új élethelyzetében ez nagyon-nagyon nem jól működik nála, úgyhogy itt ezt lehet látni. Én azt gondolom tényleg, hogy ő neki itt nagy tanulásra, nagy pofonra van szüksége. És talán így jobban lehet érteni, hogyha belegondolunk abba, hogy amikor a gyerekeket neveljük, akkor puszta szeretetből, amit mondjuk én majom szeretetnek neveztem már régen is, tehát puszta szeretetnek nevezett valamiből meg akarjuk óvni minden nehézségektől, viszont én, és láthatólag nem ez visz előre. Én azt gondolom, hogy igenis kell nekik már gyerekkorban is kihívásokat adni, hogy megtanulják a döntéseket, a döntések következményeit, következetesen megtanulják a döntések következményeit, hogy nem tehetek meg akármit, mert annak vannak dolgai, és bizony, ha nem így neveltük, és még van lehetőségünk, akkor a lehető leghamarabb célszerű ehhez hozzákezdeni. Én a magam részéről igyekszem is ezt megtenni, és hála Istennek a gyermekem az nagyon is vevő és fogadókész ezekre a dolgokra, úgyhogy javaslom bárki másnak ezeknek az átgondolását, és megnézzük, hogy mi várható az ex-nél, a következő 1-2 hétben mi várható nála a nézővel kapcsolatban. Hát a pénz miatt és az anyagiak miatti aggodalom az mindenképpen itt van. Lehetséges, hogy az elvonja majd a figyelmét megint arról, hogy mi az, amivel neki szembe kellene nézni, mármint így, amiről eddig szó volt, mert most itt nagyon domináns az anyagi vonal, és akkor most a féltékenységre kérek. Lehetséges, hogy ezt így összefüggésbe hozza például az ő érzelmeivel is. Hirtelen lehetnek olyan bevillanásai is, hogy például azóta mennek rosszul a dolgai, amióta ő az érzéseit úgy ezt vagy azt csinálta, vagy nem csinálta, vagy ellentmondott neked. Tehát lehet, hogy ilyen valós vagy látszólagos összefüggéseket talál dolgokban, és akkor itt a bosszúságra is kérek. Úgy látom, hogy megint kijött az a számára fontos személy, akivel kapcsolatosan az legelső kérdésnél is már ott volt, hogy
hogy nem hozott meg döntéseket, illetve olyan döntéseket hozott, ami ilyen elkerülő, szőnyeg alá söprő döntéseket, és mintha ezek most újra napirendre kerülnének, amin mondjuk nem csodálkozom, hiszen a jelenlegi energiák is arra ösztönöznek bennünket, hogy azokat a dolgokat, amiket eddig nem tettünk rendbe az életünkbe, akkor éppen ideje, hogy beleálljunk és ezekkel foglalkozzunk, úgyhogy őneki is ezen lesz majd a következő hetekben a hangsúly, és ő is neki is ezzel kell foglalkozni, és nektek is valószínűleg, hiszen mindannyiunkra ilyen energiák hatnak, kinél jobban, kinél kevésbé, de ez nem azt jelenti, hogy nincsen ezekkel probléma, nagyon ritkán van ilyen, hanem az, hogy még éppen nem vagyunk olyan életszakaszban, amikor ez így nagyon kidomborodik, tehát most amit most hallotok, ezt használhatjátok fel úgy is az életetekben, mint hogy egy óvatos emlékeztető az égiek részéről, hogy nézzetek körül a saját életetekben, mielőtt rátok kerül a sor, mint ahogy erre a szegény exre rákerül a sor, hogy ő neki elkezdik az anyagi összeomlástól kezdve a lelki összeomlásig hozni a dolgokat, mert hogy neki szembe kell nézni a dolgokkal ezzel, amit már az előbb is látszott, hogy félre söpört, a felelősségvállalással, a döntésképességgel, ezekkel, és akkor itt nekünk is azt mutatják a lapok, hogy célszerű nem megvárni ezt a súlyos helyzetet, hanem már előtte ezekkel szembenézni. Hát köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogyha megírjátok kommentben, mint ahogy mondtam, írjátok meg, hogy tetszik a körítés, és azt is, hogy a döntések meghozatalával, illetve felelősségvállalással hogyan álltok ti. Köszönöm az interakciókat, mindenféle reakciót a kommentekben és a like-nál és a feliratkozásoknál is, mert ezzel tudjátok a csatornát támogatni. Szívesen látlak benneteket a workshopon is, még a leírásban ott van annak is az elérhetősége, és az én elérhetőségem is, ahol mindenféléről tudunk beszélni, ahol bármit meg tudtok kérdezni, és amíg nem találkozunk, addig pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!